Sziasztok, ez egy virtuális videó lesz. És most meg is nézzük, hogy van akkor az egész, vagy mi van. Hát fogjuk megnézni. Végig van. Sajnos nincs. Cukrodok. Na. Te. Jó. Kicsimölt az át. És visszaadom a most így. Anya, nem kell az a tiéd, mert köszönöm. Kicsit meg vagyok faszba. Ugye ez is ruha. Így. Nem arra. Tényleg egy kicsit meg vagyok fázva, de akkor tudom, hogy lesz a könyvben. Vagy még most is. Hát öltözök valami szebb ruhába, például mondjuk a tokabokás, ez nekem nagyon tetszik, de az a baj, hogy nem itt van. És nem, nincs is olyan, hogy tokabokás videó. Így rá lehet adni? Jó, nem, akkor jó. Nincs egy tokabokás? Akkor szerintem ez tökéletes. 3, 4, 1. Nem oda. 1. Ez a kulcs. 2, 3, 4. Jó, még ez nem tudom milyen kulcs, de oké. Nem igaz, hogy lehetek ilyen beteg? Itt egy kulcs. Mi ez a kulcs? Bocsánat. Mi ez a kulcs? Ez még soha nem volt itt. Elég érdekes. Nem tudom, hogy mi ez a kulcs. Most találtam és tényleg nem tudom, hogy milyen kulcs ez. Akkor figyelj, én se tudom, de nem itt van. Például ez nem illik bele. Komi? Da. Ez. Nem illik bele semmibe. A mi kulcsunk meg ott van. Akkor csak ezért az a kulcs. Megvan akkor, hogy még ki. Alvás, és esteledés. Akkor van milyen kulcs.
Hát sem öltöztem még. Jó, én még egy kicsit játszok. Addig mi átöltözünk. Most jut eszembe. Most jut eszembe. Mi jutott eszedbe? Valami fontos? Igen, méghozzá az, hogy egy kicsinek holnap van a születésnapja. Kéne valamivel majd lepni holnap, jó? Jó, szívesen. Én meglepem, szívesen. Bárcsak, de mindig meglepem valamivel úgyis. Az ilyen felesleges cuccokat meg ide rakom, ez kell, meg... De nem áll. Akkor ez, meg akkor egy ruha kéne a papának. Tényleg meg vagy faszban nagyon. Több ez, több. Bék legyen. Mostni. Biztos, hogy akkor jó ez a csoportos. Így. Ezt meg oda tudjuk adni egy kicsikének, ami nem kell, azt most kidobok. Csak én szinte nem is rakok le sehova kukát. Ezért most hajlandó leszek egy ilyet rakni. Ez sem kell. Ez sem kell. Ez se kell. Jó. Milyen? Mi van? Bemaradtok a levegőben? Lefagyott a játék? Lefagyott az egész játék? Mi ez? Nem fogom egyesével lepni. Atti, mikor szállsz már? Szedegetni. Az komoly testvér. Az komoly. Aha. Nem lehet megmozgatni. Hát mindegy, csak ez így eléggé idegesítő. Fogod? Úgy, bedobtam a kukába. Az kom, akkor öcsém majd ez lesz. Aludjunk. Én még játszok egy kicsit. Semmi. Ezeket kell. Na, játszok ebben. Jézus. Még Macival játszok. Nem is Macival kell játszani, mert a Maci az nem olyan jó. Fú, annyira szeretnék már egy babát. Annyira örülnék, hogy babának. Örülnék. Jó, hagyjunk.
kilóg a fele. Vicizek. Ennyi volt a játék. Hát nekem jó amúgy ez is szuper. Boom. Reggel. Wow. Mármint, hogy reggel. De most nem áll, nem lehet egy ruhát megmozdítani. Lefagyott az egész játék. Felveszek egy hidratálót, vagy nem is tudom, hogy hívják ezt. Nem felveszem ezt. De mi ez? Nagyon hangos. Az komoly. De miért marad a levegőben a ruha? Most meg a földön. Mi ez? Na. Fúj. A szemüvege meg itt van. Oké. Mindegy, ez lesz. Kettem. Tényleg? Meg kell szerezni az ajándékokat, és én egyedül megyek el. Drágám, mi van? Az van, hogy el kell venni az ajándékokért. Tényleg menjünk. Nem tudsz átöltözni, mert a ruhák azok fennakadtak az égbe. Ez komoly. Nem ott. Itt. Nem tudom, most akkor... Nem tudom, egy ember kéne, hogy ki legyen. Mondjuk ő. De mi ez? Jó napot kívánok! Jó napot!
mit szeretnének? Szeretnénk egy ilyet. Köszönjük. Szeretnék egy ilyet. Plusz még vannak hozzá ilyen üveggolyók. Ezt mindet. Vagy hát nem, csak ez nem kell, ez nem kell, csak ez kell. Meg oda nagy sárga. Szeretnék egy ilyet. Egy ilyet. Nagyobb vásárlás. Hát igen, nagy a vásárlás, igen. Szeretnék egy ilyet. Jó, még körülnézünk. Oké, jól van. Megígértük, hogy egy kis macskát veszünk neki. Mondjuk van kis macska, akkor kis kutya. Jó, ide megyek is. Különböző játékokat is veszek hozzá. Tényleg, hogy annyira megfáztam. Ez jöhet alulra. Majd elvesz 2 kézbe kell fogni. Szeretném hozzá ezt. Meg ezt, oda fér bele, akkor összejött egy ilyen lila. Várják, kifizeti. Kamerával vagy egy kamera kell. Kell. Itt nincs egy kameraállvány, de az egy fényképezőgép. Ez a rózsaszín, ez a lila. Telefon. Ugye a kicsikének. Szóval nem tudom, hogy. Akkor ezek jók. Tökéletes. Szkóp. Jól van, lehetünk oda fizetni, oké. Ennivaló most nem kell, mert tele a hűtő. Az ott maradt fent. Köszönöm. Mennyi mindent szeretnének? Ennyi mindent? Igen. Ennyi mindent szeretnének? Oké. 300, 500, 3050. Köszönjük. Ez megfelel. Jó, köszönjük. Nem igaz, hogy nem lenne rakni. Jó, akkor köszönjük. Segíts már! Jó, drágám, fogok ennyit, te meg csak 5-öt. Jó, te egyet többet fogsz, az miért baj? Köszönjük! Toka-boka. Toka-boka. Nem oda akartam menni, de meg oda egyáltalán nem akartam menni. De jó, akkor legyen ez.
Ingyen ruha a mamának. Ingyen ruha a mamának. Ez most hogy? Nem tudjuk kivinni. Ki tudjuk vinni valami tartókába. Így. Csak a most összetes. Vad is. Ugye, és akkor rakjuk oda, vagy mi? Hát, dehogy is, hát rejtsük el ember. Most hát... Máté, rejtsük el. Igen, rejtsük el. Úgy. Feleslegesség. Az komoly. Tullajla. Ami ajándék. Hát ebben az mindenség nem fér bele. Ha nem fér bele, akkor... Hát ez már nem fér bele. Akkor... Kisbabák. Nem fér bele, akkor nem semmi. Nem. Rakjuk el, gyorsan rakjuk el. Oké. De álmos vagyok. Annyira visszaaludnék. De nem akarok, mert szerintem van valami ízkinapvad. De hogy mi, azt nem tudom, csak anyák mondták, hogy valami izgalmas nap lesz. Hol a cuvi? Hol van a cuvi? Ja, itt van. Annyira szeretnék valami... Mindegy. Du är lite så många har shots.
Sullányi lószáp. És két. Ipolában korovi, korovi. Korovi, jatta korovi, jatta korovi. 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 Úr, ide megvan korovi. Megvan korovi. Megvan korovi. Korovi megvan nekem. Csomit lerakom, és olyan kajáékat fel kell tenni. Szia, apaj! Szia, anya! Miért álltok itt? Van egy mondani valók, amit el szeretnék mondani. Ma van a születésnapod. Én erről nem is tudtam. Jó, mondjuk amúgy vártam is. De nem tudtam. Ajándékok nincsenek? De van, levezetünk. Most ide vezetünk. És hol van? Csukd a szemed. Ez az már annyira várom. Becsuktam. 3, 2, 1. De jó! Ezeket nagyon szeretem. Csak egy. Dehogy. Nézd ki. Ez az! Itt egy kis kutyus. Egy kis baba, amit nagyon szerettem volna. Ez az. Fényképezőgép. Fúj, ez nem lett jó. Nekem ez a virág tetszik, ezt meg is tartom. Még egy. Ez nem az, ez egy kamera. De jó! Ezek olyan babát, amiket én akarom, és kiegészítő is van hozzá. De jók! A kutyusnak persze kint kell, hogy legyen. Jó, még a kutyának jobban örülök, mint bármi másnak. Ez az enyém, mind az enyém, mind az enyém. Ez az a kutya is. Minden az enyém. Mi baba? Fénykép is van az kanálról. Na sziasztok, skatok, ennyi lett volna ez a videó. Sziasztok, és majd írjátok meg kommentben, hogy egyébként lesz olyan videó, amit nagyon sokan szeretetek volna. De sziasztok!